Szarvasvárodon vagyunk, a Winter Race első fordulóján. Most voltunk már itt párszor, de most megfordították a menetirányt, úgyhogy emiatt új a pálya. Nagyon izgalmas, nagyon jó, vannak benne ismerős elemek, úgyhogy eljöttünk egy kicsit a telet megkezdeni. Kis Toyotával jöttem, ez a tartalékos autóm, mert nyár közepén a Kelet-Szalon kupát céloztam meg, és akkor hengerfejes lett a szelikám, úgyhogy a Corollát azt így elő kellett kapni, meg akkor egy kicsit fejlesztünk, ezt csinálunk, azt csinálunk, aztán egész jó lett a 2 literesek között az 1.6-ossal, egész jó eredményeket lehetett elérni vele. Úgyhogy most eljöttem ide gyakorlatilag tesztelni, mert még december 6-án lesz Kunmadaroson a következő zárófordulója a Kelet-Szlalomnak. Ott még egyelőre a dobogó második, harmadik helyéért még mennek a meccsek, úgyhogy próbálok ezzel a kocsival a lehető legjobbat kihozni. Nem néztem még az időmet, ebben direkt nem néztem az időmet, hogy ne idegesítsem magam azzal, hogy mondjuk olyan elvárásaim vannak, mint amit a szelikával lennének. Úgyhogy most az van, hogy nyugalomban tesztelek, arra figyelek, mit csinál a kocsi, meg nekem kellene mit csinálni másképp, úgyhogy tényleg tesztelés van. Alapvetően tesztelni jöttem, meg volt olyan vágy is, hogy ha esetleg egy dobogó összejön, akkor sikeres a teszt. Tavalyi bajnokokat a kategóriában megfogdosni, azért az jó lett volna. Sikerült, mind a 2 kategóriában első lettem, a VR3-ba is, meg az X-be is. Abszolút meg meglepetésszerűen egy 4. hely összejött, épp hogy lemaradtam a dobogóról, úgyhogy a teszt sikerült. A 3.-4. kör után már éreztem, hogy már érzem a kocsit, hol, mikor, hogy fog reagálni, kigyorsítások is már rendben voltak, elkezdtem bátorodni. Még nem érzem nagyon a szélességét, a patkáknál inkább megtiszteltem óvatosan, mert nagyon sokan leütötték komplett oldalakat, ahogy átmentek, nem szerettem volna defektel eldobni egy kört. Bólyahiba nem volt, sikerült 100%-osan teljesíteni, úgyhogy teljesen elégedett vagyok, ez most így összeállt a Verda. Egy kis technikai gond volt, vagy 2, akusarú nem érintkezett rendesen, mert másik akunak meg van kopva, meg a gátlónak az egyik csavarja lazult fel a coilovernek, de azt is pikpak megoldottam. Én azt mondom, hogy így a utcai kategóriában, hogyha lenne ilyen, akkor abban teljesen elégedett lennék. Nem feltétlenül mérem magam összkerekes turbós, 2-szer annyi lóerővel működő autóknál. Kigyorsításokon nagyon sokat lehetett fogni, arra nagyon kellett figyelni itt. Egyértelműen előnyben volt mondjuk Sanyi az első kerekessel szemben, de azért majd megfogom még őt szerintem, úgyhogy üzenem neki, hogy készüljön.